Szeretettel köszöntöm a jelenlévő résztvevőket, illetve a kamera túloldalán a témát követőket. Én általában valami szokatlan témával érkezem ilyen konferenciákra, ez szerintem most is így lesz. Digitális iroda a témánk, viszont én az emberekről fogok beszélni. Kicsit más megközelítés, de talán azzal is indokolható, hogy én 25 éve adatkezeléssel foglalkozom, azon belül pedig több mint 20 éve adatvédelemmel, és én nem jogászként, hanem mérnökként tekintek erre a témakörre, tehát gyakorlati oldalról vizsgálom a jelenségeket, lehetőségeket, kockázatokat. Azt tudom mondani, saját véleményem az elmúlt évtizedekből, hogy a társadalom ma már nem bízhat vakon a digitalizációban. Tehát a személyes felelősségvállalás az ma már mindennél fontosabb. Tehát nem lehet azt mondani, hogy választok egy új technológiát, és rögtön elkezdem használni. Tudatos felkészülésre van szükségünk, és a mindennapos döntésekben ezeket alkalmaznunk is kell. Körülbelül 25 éve volt az, hogy az internet az felhasználhatóvá vált a lakosság számára, elkezdett terjedni ennek használata. Tekintsük át ezt a negyed évszázadot, hogy mi volt akkor és mi van ma. Amikor megjelent az internet közöttünk, én éppen egyetemista voltam, és elkezdtük felfedezni. Akkor egy kommunikációs csatornának számított, ugyanúgy, mint a telex, a telefax, a telefonbeszélgetés, a postai levélküldés, és megjelent az is, hogy internet. Tehát el tudok juttatni egy adatállományt az én számítógépemről egy másikra. Napjainkban hol tartunk? Szolgáltató tér, egy virtuális közeg, közösségi élettér, tehát már a fél életünk ebben zajlik. Felhőalkalmazásokkal szembesülünk, online felületeket használunk, és ezeken keresztül kommunikálunk és intézzük az ügyeinket. Ugyanígy az erőforrások eloszlása is gyökeresen megváltozott. Amíg 25 évvel ezelőtt az volt a kérdés, hogy kinek mennyi pénze van megvenni az új technológiát és azt üzembe helyezni, üzemeltetni, kinek milyen vas áll rendelkezésére, szoktuk mondani. Tehát vedd meg, üzemeld be, és akkor nálad lesz az előny. Mára ott tartunk, hogy otthon már csak egy adatbeviteli, adatmegjelenítési eszközünk van, akár egy okostelefon, akár egy számítógép, és a legtöbb erőforrás az valahol távol van. Egy szolgáltatónál, egy szerveren, másik telephelyünkön, vagy valami távoli helyen, és az a jelszó, hogy fizess elő, például TV streaming szolgáltatásra, zeneszolgáltatásra, vagy bármilyen ügyviteli szolgáltatásra. Az ehhez kapcsolódó nézőpont is legalább ennyire fontos, ennek a változása. 25 évvel ezelőtt és éveken keresztül az volt a jelszó, hogy meg kell védeni a saját rendszereinket. Az egyik leggyakoribban elhangzott szakkifejezés az a tűzfal volt, hogy a céges rendszert megfelelő tűzfalnak kell védeni, hogy az internetről ne lehessen megtámadni, ne lehessen a mi adatainkhoz hozzáférni. Manapság mi a fő tevékenységünk? Hogy a személyes adataink, a tudásunk, az ismereteink nem is nálunk vannak, hanem valami távoli szolgáltatásban, egy másik szereplőnél, akiknél ugye előfizettünk, igénybe veszünk egy szolgáltatást, de rögtön fölmerül a kérdés, hogy tényleg ekkora a bizalom? Hogy amit korábban magunk védtünk foggal körömmel, azt önszántunkból, kényünk, kedvünk szerint odaadjuk valakinek, valakiknek, nem is egy szereplő általában, ez sok, és bízunk abban, hogy majd ő vigyáz rá helyettünk. Ezek nagyon fontos, alapvető kérdések és alapvető különbségek az elmúlt negyed évszázadból. A digitalizáció, az sokan nem tudják, de már több mint 50 éve velünk van. Tehát a 70-es évek elején jelent meg az első zsebszámológép digitális működéssel, és 50 év eltelt, rengeteg eszköz, rengeteg megoldás kifejlődött ez alatt. Én a digitalizációt nem egy homogén masszaként tekintem, hanem ez egyfajta szubjektív csoportosítás, amit láttok a kijelzőn. Én 3 fő területre osztanám ezt szét, olyan szempontból, hogy mi a felhasználás módja, és hogy milyen szabályozási környezetben történik a digitalizálás. Ugye az első az üzemi ipari digitalizáció, ez az, ami talán a legrégebbi, gyártósorok, üzemek, céges folyamatoknak a digitalizálása, ezek általában házon belüli megoldások voltak.
Ezzel most nem szeretnék az előadásban foglalkozni. A második témakör az elektronikus ügyintézés és a közigazgatás, ez ugye az állami szerepkör, amit az állam biztosít elsősorban az intézmények, vállalkozások számára, de most már egyre inkább a magánszemélyek felé is. Ez megint egy másfajta szabályozási környezet és egy másfajta szolgáltatási kör. És a harmadik az a legtágabb. Ezt megint csak én neveztem el így, nem találtam rá jobb kifejezést, társadalmi digitalizáció. Tehát amit mi magunk nap mint nap végzünk. Okostelefonunk van, tabletünk van, a családban, a munkahelyen, az ismerősök között, és akkor csetelünk, levelezünk, közösségi médiázunk, szolgáltatásokat veszünk igénybe, mint magánszemély. Tehát a társadalomban is ugye egyre jobban elterjed, már nagyon is elterjedt a digitalizáció, és ezt mindenképpen egy külön területnek kell a fejünkben is tekinteni. Az irodákban a 2-es és a 3-as, ami jellemző. Nem mondom, hogy az első nem hat rá, de jellemzően ugye cégeknek ügyintézniük kell, állammal kapcsolatot tartani, de a társadalmi digitalizáció is jelentősen jelen van, hiszen e-mailezünk, adatokat osztunk meg, véleményezzük egymás munkáját, egymás hozzászólásait. 3 olyan komoly kockázat van, ami az előadás címe is. Ezek olyan kockázatok, amit senki nem hagyhat figyelmen kívül. Ha a digitalizációról beszélünk, akkor ezt a 3 dolgot, ezt mindenképpen tesszük, vagy mindenképpen hat ránk ez a 3 kockázat. Az első a virtualizáció. Tehát digitalizáció nincs anélkül, hogy látszólagossá, virtuálissá alakítanánk át dolgokat. Ugye vagy korábban az volt, hogy a papíron lévő információt beszkenneltük és úgy használtuk digitálisan, egyre inkább jellemző, hogy eleve digitálisan hozunk létre valamilyen állományt, valamilyen tudnivalót, valamilyen bizonyítékot, és azt elektronikusan kezeljük. De ezzel elveszítjük a fizikai kontrollt ezek felett, ezt nem szabad elfelejteni. Tehát a számítógépek világa ugye bináris számrendszerben működik, nullákat és egyeseket ismer, semmi mást. Tehát amit mi egyszer digitalizálunk, azt mi átalakítjuk nullákká és egyesekké, és onnan már csak kérdés, hogy ezt valóban minden pillanatban vissza tudjuk alakítani ember számára értelmezhető formátummá. Van benne kockázat. A második az online kommunikáció. A kapcsolattartáshoz is, ha a digitális megoldásokat használjuk, akkor muszáj igénybe vennünk külső szolgáltatókat. Tehát az, hogy egy e-mailt elküldök, az legalább 4 szolgáltató igénybevételét jelenti. Ha csetelek, lehet, hogy még több. És azt nem is veszem bele, hogy maga az internet az én üzeneteimet hány szereplőn keresztül juttatja el a címzethez, amit soha nem is fogok tudni. 2-szer körbejárja a földbolygót, vagy nem, ugye mindig egy optimális útvonalat keresve jut el A-ból B-be. Tehát az üzeneteinket, a titkainkat, a bizalmas információinkat rábízzuk külső szereplőkre, akikről sokszor nem tudjuk, hogy kicsodák. Tehát kérdés, hogy a bizalmasság az mennyire biztosítható ebben a térben. A titok már nem titok többé. A harmadik pont, a kiszolgáltatottság, az pedig arról szól, hogy digitalizálok, virtualizálok javakat, bizonyítékaim a kezemből eltűnnek, de ezeket csak akkor tudom felhasználni a későbbiekben, ha legalább van egy eszközöm, ami működik, alkalmas az adat megjelenítésére, van szolgáltató és szolgáltatás, akin keresztül én ezt meg tudom jeleníteni, és a harmadik nem kevésbé fontos, hogy van elektromos áram, ami mindezt működteti. Ha ezek közül bármelyik kiesik, hiányzik, vagy nem elérhető, akkor az én világomnak a digitális része az számomra eltűnik. Nem tudok hozzáférni, ez is egy nagy kockázat, erre is készülni kell, vagy legalábbis gondolni kell, amikor digitalizálunk. Nagyon fontos ezért, hogy milyen erőforrást, milyen eszközt, hogyan és mire használok. És ezt mindig előre meg kell tudni határozni, előre el kell dönteni. Szoktam egy hasonlatot mondani, az internet nem egy természeti erőforrás. Tehát nem olyan, mint a napsütés, hogy süt a nap, veszek napelemet, és akkor enyém az áram. Az internet az évtizedekkel ezelőtt gazdasági érdekeltségek által létrehozott számítógépes hálózat. Tehát az nem csak úgy van, és nem csak úgy a semmiből lett, hanem ehhez nagyon sok embernek nagyon sok érdeke fűződik. Tehát mindenképpen így kell ezt venni, hogy nem olyan, hogy az áram az ott van a falban, mert bedugom a dugót és van áramom, hanem ezt tudni kell, hogy nem igénybe veszek egy szolgáltatást, hanem a részévé válok. A részese leszek az internetnek, tehát ott nagyon sokféle hatás érhet engem.
cégünk, a Dimentor Zrt. Ennek a felkészülésnek a támogatására, akár magánszemélyként, akár irodaként, hogyan lehet ezekre a kockázatokra felkészülni, digitális védelmi mentorprogramokat indított. Erről szeretnék pár szót mondani. Egy egymásra épülő tudatosság az, amit mi igyekszünk az ügyfeleinkben, illetve az ügyfeleink által megszólított célcsoportban felépíteni, vagy elérni. Az első szint az ugye a saját életünk, tehát mindenkiben, az emberben, saját magában jelenjen meg az a szándék, hogy ő biztonságban szeretne lenni az online térben is, biztonságban szeretne lenni akkor is, amikor digitális megoldásokat használ. Beszélhetnék itt a közösségi média veszélyeiről, a személyiséglopásról, a megfélemlítés, zsarolás, de most nem ez a téma, hanem az, hogy az emberben, mint természetes személyben jelenjen meg ez az igény, ehhez tudni kell azt, hogy milyen kockázatokkal néz szembe, amikor internetet, digitális eszközöket használ. A második szint, ha ebben már tudatosak vagyunk, akkor ebből következik az, hogy az ismerőseink életét is, tehát akikkel mi kapcsolatba lépünk az interneten keresztül, az ő életükre is érvényesíteni, alkalmazni tudjuk ezeket a lépéseket, és rájuk is tudunk vigyázni, az ő adataikat sem fogjuk bárhol bárkivel megosztani. És akkor itt kell gondolni, hogy milyen e-mail szolgáltatót használok, milyen tárhelyen tárolom a közös fényképeket, a dokumentumokat. Tehát nagyon sok olyan apróság van, amire egyébként nem szoktunk a mindennapokban gondolni. Sajnos a fő irány még mindig az, hogy legyen ingyenes, az a legjobb. Egyre többen rájönnek, hogy nem az a legjobb, de ezt sajnos el kell mondani, át kell adni ezt az ismeretet, ezt a tudást. És ha már ez is felépült a személyekben, hogy egymásért felelősek vagyunk, akkor már nem lesz annyira nehéz az irodai környezetben, a céges környezetben az üzleti titkok, a partnerek adatainak vagy a cég adatainak a védelmét elérni. Egy szabályozással, erre irányuló képzésekkel, oktatással. Nem lesz az ellenállás, hogy na már megint egy céges hülyeség, és akkor most mit csináljunk ezzel, hanem belülről fakadó késztetés is lesz ebben, hogy igen, magamra is vigyázok, akkor a többiekre is. Tehát ez a szemléletformálás, ami egy tudatos személyvédelmet fog generálni, ez alakítható át irodai felelősségvállalássá, és ami nagyon fontos, hogy egy társadalmi felelősségvállalást is eredményezhet ez, amit hogyha a cég jól kommunikál, akkor bizony piaci előnyre tehet szert ezzel, hogy az üzleti bizalmat építi a saját cégével szemben. Vannak ehhez segítségek, egyrészt nemzetközi szabványok. Egyet kiírtam, ez a jól ismert információbiztonság irányítási rendszer szabvány. Ez nagyon sok szempontot ír ahhoz, hogy mi mindenre kell gondolni. Tehát ha ismerjük a 3 kockázati csoportot, akkor hogy lehet ezt apró pénzre váltani, erre való felkészülést, és milyen lépéseket kell, érdemes vagy szükséges megtennünk. Nemzetközi jogszabályok is hasonlóképpen támpontokat adnak, GDPR, NIS 2, ezekbe sem megyek most részletesen bele. Hazai ágazati jogszabályok is segítik ezt a fajta felkészülést, mert például a szakmai titoktartás, ugye az orvosok, ügyvédek, vagy akár a magánnyomozók működéséről szóló törvények, de a polgári törvénykönyv és az alaptörvényünk is tartalmaz a magánélet védelmére szóló előírásokat. És amiben mi segíteni tudunk, az a technológiai döntési lehetőségek bemutatása. Az, hogy nem csak a nemzetközi és nem csak az ingyenes nagy cégek biztosíthatnak számunkra, akár a magánéletünkben, akár az irodai életben jó szolgáltatásokat, hanem vannak magyar szolgáltatók is, megbízhatóak, akik hazai környezetben szolgáltatnak, és a felelősségvállalás is kulcsfontosságú nem csak a mi részünkről, hanem az általunk igénybe vett szolgáltatók részéről is, amit tudni kell számon kérni. A digitális védelmi mentorprogramok, amiket mi elindítottunk és igény szerint alakítjuk, ezek lehetnek tematikus előadások, beszélgetések, csapatépítő programokba beillesztett blokkok, családi napnak egy része lehet akár, hogy az adott célcsoportot meg tudjuk szólítani, vagy bármilyen más közösségi összejövetel, nem feltétlenül cégnél, hobbikör, iskolai csoportok, a gyermekeinket befogadó bármi más iskolán kívüli csoportok, csoportosulások, tehát nagyon sok módon tudunk mi szólni az emberekhez, hogy ez az első szintű tudatosság ez megvalósulhasson. Hogyan lehet hozzánk csatlakozni, illetve a mentorprogramokat hogyan lehet igénybe venni. Kapcsolatfelvétel után
egyeztetjük az időpontot, helyszínt, és azt, hogy kiknek tartjuk ezt a programot. 1 órás, 2 órás, és hogy kikből áll össze az a csoport. Ez céges rendezvény, vagy másfajta. A egyedi tudnivalókat összeállítjuk a célcsoportnak megfelelően, és ezeket átadjuk, majd ezt követően tudunk segíteni a közös bevezetésben, vagy a megvalósításban is, ezt mentorálni is tudjuk. És akkor zárásként azt szeretném mondani, hogy a mi szolgáltatásunk az a tudatos döntésekre készít fel, egyéni és szervezeti szinten is, és gyakorlati támogatást ad ahhoz, hogy senki ne kerüljön bajba, se most, se pedig akár évekkel később a digitális tevékenysége és szokásai miatt. Ha ezzel kapcsolatban bármi kérdés felmerül, eléggé tömören foglaltam össze a lényegét, akkor állok rendelkezésre a szünetben is, vagy később e-mailben bármikor szívesen konzultálok. Köszönöm szépen a figyelmet.